A Boti keresztkilátó, az gyakori célpont. Közeleg vagy már talán el is kezdődött az az idő, amikor a parkban sütkérezünk, vagy nagyokat sétálunk a természetben. Sokan terveznek ilyenkor kirándulásokat is. Általában sötét völgy, vagy pedig szálka, esetleg távolabb is el szoktunk menni, de az ritkábban. Azonban, ha természet és enyhe időjárás, akkor a kullancsokra is fontos felkészülni. Az emberek többsége ilyenkor megelőzésként a riasztó sprét veszi elő. Hát van ez a spré, meg van a kenyőcs. Engem még nem csipett meg kullancs, úgyhogy nem félek. Nem szabad igazából megpróbálni kihúzni, kitépni, mert ha a feje beszakad, az több kárt csinálunk, mint hasznot. Tehát igazából, hogy mondjam, szakemberhez kell fordulni mindenképpen szerintem. A kullancsok jelenléte általában tavasztól őszig a legjellemzőbb, tehát már javában zajlik a vérszívók szezonja. Dr. Ligeti Judit bőrgyógyász azt mondja, a legfontosabb, hogy amint észrevesszük, azonnal el kell távolítani, mégpedig olyan módon, hogy a potrohot ne nyomjuk meg. Erre alkalmas a kullancskanál, de elegendő akár egy cérna is. Ha 3,5-4 órán belül eltávolítják az állatot, nem fertőz, mondja a szakember. Régi tévhit az, és még mai is él, hogy jaj, be ne szakadjon a feje, mert akkor valami halálos veszedelem van, ez nem igaz. Egyrészt a feje nem szakad be, csak a szívókája, az olyan, mint egy kis tüske, ami pár nap alatt kilökődik, de az már nem fertőz, tehát az nem baj, hogyha beszakad. Lényeg, hogy a kullancsnak a nyálmirigyei ne legyenek benne, tehát ne legyen rajta a fejrész, mert abban vannak a vírusok, meg baktériumok. Tévhit, hogy a vérszívóval csak az erdőkben találkozhat az ember, ugyanis és gyakran a városi parkokban, vagy akár otthon a kertben is jelen vannak. Miután kiszedtük az elkövetkezendő napokban, figyelni kell a helyét, amennyiben az eltávolítást követő 2 hétben megjelenik egy több mint 5 cm-es bőrtünet, az már a Lyme-kor jele is lehet. Mindig a kullancsípés körül jelenik meg, tehát nem vándorló bőrpirra neve, de nem vándorol más testrészre, hanem körbe, egyre nagyobb a folt, én már láttam félméteres foltot is, olyan nagy piros folt lett, tehát ez jelzi a Lyme-kort. Most ritkán van, hogy spontán meggyógyul, de érdemes vele orvoshoz menni, mert szövődményei lehetnek. A Lyme-kor ellen nincs, azonban a vérszívó okozta vírusfertőzések ellen van oltás, amely 3 lépésből áll. Az elsőt érdemes tél végén, kora tavasszal beadatni, amit egy hónap múlva követhet a második, majd 9-12 hónap elteltével a harmadik. Az oltási sorozat főként azoknak ajánlott, akik hosszabb időt töltenek a természetben, vagy a foglalkozásuk kapcsán veszélyeztetettebbek.